ilyen nagyobbságot, a nagyobbságot tudom, is volt. Igen, illetve tegnap is volt egy völgy itt a sárkány, gyalogsárkány. Apa, gyere, nézd! De a gyalogsárkány is ott Nézd, milyen lassan pörög a propellere. Aha. Egy Európa vagy világban. Az is elindult. De vannak nagyon jó most kérem szépen, ebben a pillanatban 2000 lóerő forog, és mindjárt beindul a 3000 lóerő, mert hogy elindult az M2-es az utasokkal, és most indítja a ligeteket, jobb motorját is. Egyébként a jobb motorját ez már tényleg igazi vidalos film. Elterültünk körülbelül a dolg, az a különbségben, hogy akkor a képek egy része a színűtől. Ez már tényleg igazi vidalos film. Itt a szájvégen ott a Pokettes, a Ligetesnek, ő is indítja a motorját. Van itt ígéretünk, ez innen elindult az élet, elindult a rendezőség. Az időjárás kezdve, ott Lajos elmentek a kettest, majd megkérdezzük, hogy mit az, egyébként amikor a hölgyeket illeti, ugye beszéltünk arról, milyen hölgyekről, a fekete kornélia, az egész mezőnynek szervezi egyébként 1980-ban kezdett el sárkányrepülést 82-ben. Olyan távolsági reportot vetünk, egy kifogorítság pénzügyben, amelyet 6 éven keresztül megmutatja az író, az ő orvonos azért leállítottam. mindig jó, és igazándiból mindannyian köszönettel tartozunk a Cornéliának, ugyan egyszerű hónapban születésében arra, hogy ezt szeretném. Itt járt közben nálunk a színpadnál megő.
Próbáltuk a Ligetes és a Pakettes is. Most jön a Likettes. Elhalkult. Na, jön a Likettes. Ezzel most mi van? Ezzel a géppel. Végre valami nagyobb gép, amit jobban lehet látni. Körülbelül úgy zajlott ez. Pont úgy kell felszállni vele, mint egy Cessnával. Igen, ezt feltétlenül a DC-3-asnak hívják. Egyébként nem véletlen a hasonlóság, természetesen a Ligettesen. Na, most akkor hol van tulajdonképpen egyébként? Menj közelebb. Gyönyörű, hogy siklik befelé. Otthon, bemutatózik! Ó, ez gyönyörű lesz a leszállás. Ez van. Jó. Apa! És csak megy a kis gép. Gurul ki a pály. Hoppá, megjött a nagy. Ott a Cessna is megy. Hoppá! Ott a Ligettes, és elindították a Cessnát. Szuper! Elég érdekes ez a dolog, és csak néhány repülőt mutattam be, na mindegy. De... Wow, de jól néz ki! Most a kamerában nem látszik, de ilyen csúkos. Wow. Oldalról jobban látszik a forgás. Mondjuk most abszolút olyan, mintha egy helyben állna. Csak néha forog. És megérkezett a Ligettes. Az meg elindult.
Most, ha jól látom, leállítják a motort. Aha, most gondolom ki fognak szállni az utasok. Utasok. Na, elindul a másik nagy gép. Végre. Alig kettestől pont nem látszik. Ilyen üdemlött katonák, amik a szányból kijönnek ilyen mechanikus kifutójelzők. Ez még nem verezőli, ez egy Cessna, ez egy kékész Cessna. Utasrepülő. És ott van A nap első csörtésen, első vitorlázó repülős tartja. Itt a betűzsánálás, mondták, ilyen csodálatos kétűzsánálás, történelmes mondjuk a sütlőszában, hogy levegőben a modellában, de miért kész? Nagyon jó mutató képessel. Igén óriási nagy pillantatóval, pillantatóval. Nem semmi ez a kis gép ott. a kordonon semmi esetre se menjenek át. És tudna leszállt a cinkóra. Na. Nagyon jó gép. Tudod, ugyanilyen csinálja a szőnyegírtást. Jó. Nem ezt csinálja? Tessék? Nem ezt csinálja? Nem ez, egy ugyanilyen, csak az... Wow, de jó kép. De jól néz ki. Szállat találnak ki, meg találnak föl, amire a fa, az még mindig jövő fa, ami lassan tesz, tehát egy kicsit ilyen retro feeling, biztos vagyok benne, hogy a Zolinak azért esett a választás erre a repülőgépre a mai nap folyamán, egy NIO 360-asak invertált olajrendszerrel, és műrepülő üzemanyag tartállyal, amik lehetőséget biztosítanak arra, hogy háton is repüljön a repülő. Na most ennek a gépnek az építésénél nagyon-nagyon fontos, hogy ezt a motort beleapplikálni, ez egy nagyon komoly mérnöki feladat lehet. Hát ez a videó kb. Ennyi lenne, sziasztok! Egy ilyen repülőgépet